Kedves marcalvárosiak, nádorvárosiak és adivárosiak, kedves győriek! Az év vége közeledik. Így kérem, engedjék meg, hogy megköszönjem önöknek azt a közös munkát, mellyel együtt közösen tehettük szebbé és otthonosabbá lakókörnyezetünket. Karácsony a szeretet ünnepe. Ilyenkor mindannyian visszahúzódunk kicsit, családunk, barátaink körében ünnepeljük ezeket a napokat. Megajándékozzuk egymást, és ilyenkor minden meghittebb és szeretettel átitatott. Én kívánom önöknek, hogy a karácsony szent ünnepe úgy teljék, ahogy ezt elképzelték, és ehhez a magam részéről ezzel a kis meglepetéssel, egy karácsonyi dalválogatással kívánok önöknek nagyon kellemes ünnepeket. Az új évben pedig kívánom, hogy minden vágyunk és elképzelésünk teljesüljön, egy új, szeretetteli és békésebb új évet köszönhessünk 2024-ben.